hogy láttam itt is, hogy 136 dollárt használtunk csak a kereskedésre, tehát majdnem semmi. Ha nekünk van akárcsak egy 1000-2000 dolláros számlánk, abba belefér egy párszor a 136 dollár, és ez azt jelenti, hogy a tőkeáttétel segítségével a kölcsön kapott pénzzel mi sok pozíciót tudunk nyitni. És viszont a pozícióépítésnél csak egyszer vállalunk kockázatot, amikor megnyitjuk. Az első pozíció. A második pozíción mi lesz az első célunk? Nullába tenni a kockázatot. Onnantól ugye olyan kereskedésben vagyunk benne, amin nincs kockázat, de a kölcsönvett ingyen pénzből gyakorlatilag abban mindig növeljük a pozíciónk. Egyre nagyobb pozíciónk lesz, kockázatunk már nem lesz, és minden egyes pozíciónál plusz profitokat fogunk realizálni, és ezt úgy tesszük, hogy nem teszünk bele a saját pénzünkből újabb pénzeket, hanem a kölcsönpénzből. És a leverage-nek itt van a nagy-nagy ereje. Az, hogy először felpénzzel választ, utána gyakorlatilag ebből a kölcsönpénzekből növeled a pozíciódat. És olyan pozíciót növelsz, ami profitban van. Tehát, és amit nem tudnál megcsinálni a saját pénzedből, mert tőkeáttétel nélkül nem lenne elég ezekkel a kereskedéseknek. Tőkeáttétellel